A kajakos horgászat rengeteg izgalommal és akcióval járó horgászmódszer. Sorozatunkban Jim Simmons kajakjával olyan egzotikus helyeken jár, mint Mexikó vagy éppen Costa Rica. A cél mindenhol ugyanaz, a legnagyobb kihívást jelentő halakat megfogni. Látványos kapások, végtelennek tűnő fárasztások, gyönyörű halak. Ez a Kajak Fishing Show itt a Fishing and Hunting csatornán.